Igen. Kiment a stratoszférából. Igen, ez a szembe. Innen van egy nézés. Így kicsit innen fentre az ablakból. Onnan is van, minden is van, minden is van. Súly, de hallod, ez az ajtó, ez nagyon megdobja. Csináld úgy. Nagyon jó. Állj! Állj! Várjál most. Kamera forog. De nem látom ez, hogy mikor. Elvileg számolnia kell, nem? Igen. Ez elindul. Azt írja, hogy kárt fúr. Ne basz már. Szétfüstölöm őket most. Ne, anélkül várj, bazd meg, kellek te. Nem vágják a kábelt, bazd meg, kap már őket. Igen, itt tud, ezt meg tudod csinálni kéziből. Nézd meg ezt a képet. Tessék. A patkóval landolok, ne aggódj. És... Aha, most szépen látom. Harcodon legyen a fény előtt. Te most komolyan sóhajtottál? Kapcsolj át, kérlek. Szevasz, Patkó! Hogy ityeg? Beindítanád a lekapcsolódási protokollt? Jó, esetleg menj ki, most az nem tudom melyik lesz a jó, vagy a kimenés, vagy a bejövés. Lehet, hogy a kimenés jobb. Kicsit hosszabban tartsd nyitva, hogy lássuk a folyosót. Csukd be és menj, aha. Ez a fasza. A kabin integritás értékek? De jó, nézzük azt a másik. Ne, felállt a kapcsolat a Perdid műholdjaival? Kíváncsi vagyok, milyen az időjárás. Hogy megittem ki! Ez az! Semmi baj. A vers, tudod. Ja igen, ez a... Ja, ez a... Igen, ez az a durvura. Jövünk egy ilyet? Menj be! Gyere a lépcső felől, ugyanazt csináld meg, mint az előbb. Aha, tudod, ugyanaz, csak egy másik nézőpont. Forog. A ver. Ennyi. Nézd meg. Aha. Itt is van. Itt is van fényünk. Igen. Ez nagyon szép lesz. Ez nagyon szép lesz, kis barátom. Na vágjunk bele, kis barátom. Na, karmok leválasztása. 3, 2, 1.
Szerintem ez minden idők felvétele volt. Nem vesszük ezt még egyszer, leveszem a ruhámat. Jó, kész. Ne várjál, nem tudom, mert lehet, hogy belógtunk. Ja, Tehát, igen. nem úgy van az, bazd. De ott itt lőtt meg a belúgás. Gyárcsán. És tessék! Szépen öregszel, tökikém, vagy csak megártott alig a leve? Töki! Szinte egyidősek lettünk!